Sokszor kérdezik tőlem, hogy érdemes-e belevágni a network marketingbe, és én mindig azt mondom, hogy ha gyorsan akarsz meggazdagodni, azonnal milliómos lenni, anélkül, hogy bármilyen munkát belefektetnél, akkor nem érdemes. Ez nem erről szól. Viszont ha nyitott vagy új dolgokra, érdekelnek minőségi termékek, szeretsz emberekkel kapcsolódni, szívesen tanulsz, fejlődsz, és nem ijedsz meg attól, hogy ki kell lépni a komfortzónából, akkor érdemes. Van viszont még egy fontos dolog, hogy igazából nincs mit vesztened, nincs a klasszikus értelemben vett rizikó, tehát amit megtanulsz közben, kommunikáció, önbizalom, mindset, ez mind veled marad. A tudásodat senki nem tudja elvenni. A termékeket, amiket kipróbálsz, úgyis elhasználod, tapasztalatot szerzel, és hogyha nem itt veszed meg, akkor valószínű, hogy valahol máshol vennéd meg. Cserébe viszont kapsz egy lehetőséget, hogy hosszú távon legyen egy bevételed, akár passzívan is. És közben fejlődsz, magabiztosabb leszel. Nem egyik napról a másikra működik, de hogyha nyitott vagy rá, akkor megmutatom, hogy hogyan tudod elkezdeni, és hogyan tudod ezt szépen felépíteni és beépíteni a mindennapjaidba. Hogyha kíváncsi vagy, miről van szó, akkor írj rám, és beszéljünk róla.